Ezt azért ne akarjuk úgy egészen elfogadni, mert szerintem azért mondjuk egy 9,5 milliós országként, hogyha ez a hozzáállásunk a világhoz, abból mi nagyon rá tudunk fázni. Szóval ez ne felül, és bocsánat, itt most ugye a Robi idézgetett cikkeket, hát most akkor, és akkor kérdezitek, hogy miért mondom akár a kormánypárti sajtó egy bizonyos szeletére, vagy bizonyos szereplőre, hogy orosz pártiak, hát akár ezen a tévécsatornán gyakran megforduló Bencsik András, vagy akár Georg Spötle olvashatnék cikkeket, akik így belemondták direkt a kamerába, hogy kormányzati szereplő, vagy vezető jobboldali nem mondták. Hát ezek vezető jobboldali megmondó emberek. Vannak olyan személyek, akik kinyilvánították, hogy orosz pártiak. Így van. Elenyésző számban. Hát nálatok az, mert mindenkinek így van az ukrán zászló. Ne káromkodjál már, Robi, légy. Hát úgy keltek, meg úgy fekszettek, hogy ukrán pártiak vagytok. Itt a többség nem orosz párti, hanem egyszerűen nem látja ennek értelmét. Nyeglén belőked itt azt, hogy hát a béke, legyen béke, az azt jelenti, hogy adja fel a területeket. Nézd meg az emberedet, nézd meg, Zelenszky. Ugyanezt mondja, hogy legyen béke. Akkor ő is orosz párti? Legyen béke, csak hát kérdés, ez milyen áron? Szóval, hogy ennek mi lesz a következő, illetve milyen garanciákat kap? Hát biztos visszaadják neki az összes területet. Nyilván nem fogják visszaadni neki az összes területet, de viszont, hogy még Oroszország 2 éven belül újra felfegyverzi magát, és megint elindul, akkor mi van? Vagy hogy elindul a 3 balti ország irányába, akkor kérdezem, mi van ezzel a régióban? Jó, igen, kevés időnk van hátra, úgyhogy egy picit berekeztem ezt a vitát.